Újra Mazaku vagyok. Most már nem lesz olyan könnyű dolgod. Remek, elvégre akkor akartalak legyőzni, amikor a legjobb formádban vagy. Így egyszer, mint bosszút állok Ryzenen is. Megbánod még ezt a kijelentésedet. Én mindig akkor vagyok a legerősebb, ha élet-halál harcot vívok. Így teljes a dicsőség. De nem lesz a tied. Hol van? Uramesi közvetlen közelről lőtt a Reigannal. Yominak még meglepődni is alig volt ideje, mielőtt a lövés eltalálta volna. Hát, az biztos, hogy Yomi ezt nem úszta meg sértetlenül. Hoppá, elkiabáltam. Yomi nagyúr valamilyen védőpajzsot vont maga köré, ami sikeresen elhárította a Reigan lövését. Ez a Rempa Hansoek. Ez ugyanaz a pajzs, amit Shura ellen is használtam. Áthatolhatatlan. Olyan nincs. Kár a gőzért. Elhallgass! Uramesi folyamatosan lövi Yomi védőpajzsát. De mind hiába, ugyanis a pajzs nem csak elhárítja, de magába is szívja a lövéseket. A Reigan lövései hatástalanok, és minél többet lő Yomi pajzsába, az annál erősebb lesz. Csak az erődet vesztegeted. Átment a pajzson. Ez meg hogy lehet? Szellemi erő. A démoni erő nem tud áthatolni a pajzson, de a szellemi igen. Megáll az eszem. Yusuke egyszerre használja a szellemi és a démoni erejét. Ez egyszerűen képtelenség. A mazokuk jelei már halványodnak Yusuke testén. A szellemi ereje szép lassan legyőzi a démonit. Teremtő, mekkora robbanás! Uramesi utolsó Reiganjának akkora ereje volt, hogy a Rempa Hansoek már képtelen volt elhárítani, és a töltet a pajzson belül robbant fel. Oh.